romokon? Megjöttek az árapályadatok Vigből? Megszakadt a kapcsolat a mérőállomással. Mi volt a legutóbbi vízállás, mielőtt a kapcsolat megszakadt? Micsoda? 15 méter. A romokat. A nagy tavak felől érkező vihar számos halálos áldozatot követelt, az anyagi kár pedig... Ó, csak pár nap az egész. Apád már alig várta, hogy meglátogasd. De igen! Rengeteg épület öltözte. Eszem ágában sincs kioktatni. Áradások vannak, és több ezer embert kell Mel? telepíteni. Mel? Államok elnöke együttérzéséről... Egyszerűen letette. Mondd, hogy én sohasem voltam ilyen. Töltsek teját? Kérek, és tegyél bele egy nyugtatót is. Inkább kapsz tejszínt vagy kekszet. Úristen, látod ezt? Dől be a víz az ajtón. Nyissa ki valaki! Segítség! Segítség! Segítség valaki! Árvíz. Magyar hangok. Epres Attila, Nagykálózi Eszter, Dunai Tamás, Bertalan Ágnes, Fodor Tamás, Fazekas István, Revicki Gábor, Varga T. József, Szabó Máté, Rosta Sándor, Simon Mari, Bács Ferenc. Magyar szöveg Nádor Géza, hangmérnök Csomár Zoltán, gyártásvezető Újréti Zsuzsa, szinkronrendező Aplis László. A szinkront a Cinemax megbízásából az HBO készítette. Produkciós vezető Hírga. A nővéred meg fog ölni. Megígértem neki, hogy odaérsz. Akkor igyekezzünk. Vetnél erre egy pillantást? Tovább csökken a légnyomás az északi tengeren. A sajtóiroda kéri a friss híreket. Elárasztottak a kérdéseikkel. Jól van, jól van. Kellenének a tengeri előrejelzések. Csendet kérek. A viharról, amit pár napja nyomon követünk, minden részletet tudni akarok. Merre halad? Milyen gyorsan? És kérem a legfrissebb északkeleti légnyomás jelentést is. Igen. És mindent a brit óceáni adatközpontból. Rendben? Már is. 40 perc múlva tájékoztatnom kell a miniszterelnök helyettest. A Temze-gátat 1983-ban helyezték üzembe, és ez a legnagyobb
legtöbb rögzített árapályvédőrendszer a világon. 10 mozgatható kapuval rendelkezik, 500 méter szélességben, melyek több milliárd liter vizet képesek visszatartani, ami egyébként elárasztaná Londont. Ez a gát őrzi az álmunkat. Jó reggelt! Jó reggelt! Samantha Morrison. Rendben. Miss Morrison, ez önnek érkezett. Köszönöm. Jó reggelt, Frank. Jó reggelt, főnök. Láttad a híreket? Ha a foci meccsre célzol, rám ne számíts. Dehogy. Akkor nyilván ez az, ami érdekel. Az árapály mérőállomások számadatai Moriból és Aberdeenből. Sajnos nem túl biztató ez a vihar Skóciában. Csak 10 óránk van a dagáig. Kiszámítanád a dagály várható magasságát, mikor a London Bridge-hez ér? Addig a rendes zárási protokollt aktiválom. Hogyne? Jól van. Szeretném, ha újra kiszámítanátok a dagály várható magasságát a London Bridge-nél. Folytatódnak a mentési munkálatok Vic-ben. Az egyre kedvezőtlenebb időjárási viszonyok dacára a légimentőket is bevetették, ám a segítségre várók száma messze meghaladja a rendelkezésre álló eszközökét. A halálos áldozatok száma Vic-ben 21, továbbá 15-en eltűntek. De a szám várhatóan növekedni fog. Még várjuk a jelentéseket a többi partmenti településről. A miniszterelnök telefonálni fog Ausztráliából várhatóan 10 perc múlva. Úgyhogy magyarázatot várok, miért nem figyelmeztettek. Uram! Ez nem az a vihar, amely lesújtott az államok keleti partjánál? Uram, az előrejelzés nem exakt. Talán nem tudták nyomon követni az Atlanti-óceánon az elmúlt 5 napban? A vihar folyamatosan változik. Léteznek modellek, nem de? Bocsásson meg, uram! Amikor egy árhullám ilyen sebességgel mozog, tudományos eszközökkel nem nagyon lehet megjósolni, mire számíthatunk. Mire megszerezzük az adatokat, már el is avulnak. És most mi várható? Nos, a rendelkezésre álló adatok alapján a vihar észak-kelet felé halad vissza az északi tenger irányába. De akkor túl vagyunk a nehezén. Én úgy gondolom. De valójában egyáltalán nem tudják megjósolni előre, hogy a vihar merre fog haladni, ugye? Én bizakodó vagyok, uram. Álljanak teljes készültségben Vic 80 kilométeres körzetében, és minden lehetséges eszközzel ellenőrizzék a védőgátokat Victől délre. Már is intézkedem. Igyekezzünk megtenni, amit lehet. És reménykedjünk, hogy ezúttal ráhibáznak. 8 óra 56 perc. Kate? Szia, apa! Csak azért hívlak, hogy el ne felejtsd. 10-kor lesz az unokád keresztelője. Nem felejtem el. Légy szíves, ne késsel, és... Apa, csak szólok, hogy... Rob is itt lesz. Értem. Nem gondoltam volna, hogy tényleg eljön, de hát... Régóta nem láttam. Biztos, hogy ez jó ötlet? Igen, biztos. És Rob tudja, hogy én is megyek? Apa, én szeretném, ha ott lennél, és az unokád is szeretné. Nagy nap ez a mai. Úgyhogy semmi kifogás. 10-re ott leszek. Pontos légy. 9 óra 6 perc. Üdvözlöm, jó reggelt! Jó reggelt, tisztelendő atyám. Hogy boldogulnak? Nos, itt Skóciában hozzászoktunk már az ivatarokhoz, de ez teljesen más volt. Erre nem voltunk felkészülve. Miért nem figyelmeztettek előre? Uram, meg tudja mondani, hányan estek áldozatául a viharnak? Uram! Nem tudom. Mit tanácsolna? Mondja, jól van. Igen, köszönöm.
Hogy hívnak? Mi a neve? Kirstynek hívják. Kirsty. Igazán nagyon szép név. Nagyon szép név. 9 óra 56 perc. Tájékoztattak Arbrossról. Azonnal hívassa be Hopkins-t a meteorológiai szolgálattól. Fullert pedig a környezeti ügynökségtől. És elfogadható magyarázatot követelek a történtekről. Szia, Kate! Jó, tudom. Kapsz segítséget. Épp időben. Mennem kell, szia. Az utolsó pillanatban. Nem kellett volna visszajönnöd emiatt. Milyen nagybácsinak nézel engem? Köszönöm. Vársz még valakit? Tőlem mehetünk. Köszönjük néked, mindenható Urunk, az életet adó és az életet megtisztító víz ajándékát. A teremtés kezdetén a Szentlélek a víz felszínén mozgott. Izrael gyermekeit Egyiptom rabszolgaságából a vízen keresztül vezetted az ígéret földjére. Fiadat Jézust a vízben keresztelte meg János, és szentelte fel a Szentlélek messiásság Krisztussá, hogy a bűnből elvezessen bennünket az új életbe. Milyen nevet adtok egy gyermeknek? Elsa Emilia. Ahogy a gyermeket Jézus karjaiba vette és megáldotta, úgy kérjük Isten áldását Elsa Emiliára. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ámen. Ámen. Szia! Kate, miért nem mondtad, hogy itt lesz? Mert tudtam, hogy így reagálnál. Azt akartam, hogy itt legyetek. Alig találkoztatok anya halála óta. Talán igazad van. Igen. A temetésen legalább ott volt, az tény. A lányomnak szüksége van nagyapára, megérdemli. Rob, ideje újra kezdeni. Nézzünk végre előre. Várj. Legyünk egy család. Egy pillanat. Egy család? Úgy érted, hogy legyünk ott, amikor felnőnek a gyerekek, igen? Te is tudod, hogy ez nem volt ilyen egyszerű. Látnod kéne őt Elzával. Tényleg törődik vele. Kate, ő egyetlen dologgal törődik. Önmagával. Anna? Jól vagy? Igen, csak rossz napom van. Ez majd rátesz egy lapáttal. Ki kell menned a gátra. Tessék? Ma este lezárják a kaput, de van egy kis gubanc. Haladéktalanul meg kell vizsgálni. Köszönöm. Egyedül Te maradtál itt nekem. Jó, de az Istenért ott van Sam. köt a szerződés, valakinek oda kell mennie. Könnyen beszélsz, nem a te volt feleséged. Csak van még valaki, például te. Nagyon vicces, de kivételesen épp a te dolgaidat intézem. A taxi már úton van, szia! Köszönöm. Tudósítások Arbrosból, asszonyom. Köszönöm. Hendrik nyomozó anyukája küldi a süteményt. Vidd csak haza nyugodtan. Kétlem, hogy engem akarna felhizlalni. Penny? Penny? Felhívnád Samantha Morrison-t a gátnál? Hát persze. Az erős szél óriási károkat okozott országszerte. A mentőalakulatok folytatják a mentést, ám szakértők szerint kevés esélye van annak, hogy további túlélőkre bukkanjanak. Halló? Malcolm? Leonard Morrison. Morrison professzor. Rég nem láttam. Valóban. Szeretnék kérni egy szívességet. Most nem alkalmas, professzor úr. A főnök tajtékzik, és minden időnket leköti a vihar. Egy pillanat az egész. El tudnád küldeni e-mailben az összes mérőállomás árapály adatait Aberdeentől délre? Megkérdezhetem, hogy miért van szüksége rájuk? Nevezzük szakmai érdeklődésnek. Mi nevezhetjük annak? Nem kérném az adatokat, ha nem kellenének. Számos régiót túlt fel
az alacsony légnyomású rendszer által okozott heves szélvihar és az azt követő dagály. Igen, tartsa egy pillanatig. Az amerikai jegybank elnök. Mr. Moisky, hangosítottam. Arthur. Szomorúan hallom, hogy vannak áldozatok is. Nagyon figyelmes öntől, Arthur. Továbbítom együttérzését a miniszterelnöknek. Bizonyára tudja, hogy a Dow további 40 ponttal esett reggelre. Megrendült a bizalom a Maine-i vihar óta. Ráadásul néhány nagy játékos hatalmas mennyiségű részvénytől szabadul meg. Akár komoly válság is kitörhet. És sajnálattal hallom, Arthur, de amit pillanatnyilag próbálunk leküzdeni, az egy természeti katasztrófa. Amiatt telefonálok, mert még közben jöhet egy gazdasági jellegű is. Néhányan elkezdtek kiárusítani Ammó részvényeket is. Ennek dominó hatása van. Köszönöm, Arthur, később beszélünk. Délután 2 óra 2 perc. Kérem, tájékoztasson a vihar előre haladtával szükségessé váló intézkedéseikről. Feltétlenül, asszonyom. Mint tudja, a magas tavaszi dagály és a skóciai viharok miatt elővigyázatosságból hamarabb lezárjuk a gátat, de ha bármi közbe jön, természetesen azonnal szól. Rendben, köszönöm. Penny, hívd fel a meteorológiát. Már is. Biztosíthatom, felügyelő asszony, hogy maradéktalanul együttműködünk önökkel. Részletes tájékoztatást Elküldtem e-mailen kérek. a legfrissebb adatokat. Lekötelez. Köszönöm a segítségét. Urai vagyunk a helyzetnek. Professzor úr, nyakig ülök a munkában. Hallgass végig! A mérőállomásokról származó értékek, amiket átküldtél. Igen? Szerinted nem túl magasak? Ez egy árhullám. Jelen körülmények között egyáltalán nem meglepő. Betápláltam az adatokat a modellembe. Amennyiben a vihar ilyen ütemben növekszik tovább, lehet, hogy Anglia teljes keleti partja veszélyben forog. Malcolm! A mérőállomások adatait. Le kell tennem. Rendben. Köszönöm, Anna. Szia, Sam. Hogy kerülsz ide? Gubanc van az 5-ös pilléren. Más nem ért rá. Igen. Néha nem árt, ha te végzed el a piszkos munkát. Jól nézel ki. Kösz. Hallom, jól megy a bolt. Még mindig Anna segít neked? Semmi sem változott. Ő parancsol, én engedelmeskedem. Szép csokor. Pedig nincs is születésnapod. Hát, tudom. Pazar, nem? De, pazar. Tudja, hogy utálod a rózsát? Nézzenek oda! Nem hiszek a szememnek. Ide küldték a nagy főnököt. Igen. Hogy vagy, Rob? Szervusz, Frank. Fiatalosan, mint mindig? Igen. Tessék. Köszönöm. Rendben. Ahogy megbeszéltük. Mehetünk? Igen. A fiúk szerint semmi egetverő, de a korai zárás miatt. És látván, hogy mennyit perkálunk nektek a nagy semmittevésért, gondoltam, igénybe veszem a szolgálataitokat. Mármint a különleges szaktudásunkra gondoltál? Szerinted? Talán korrózió. Vagy? Kopás problémák a főtartó elemek. Ami csökkenti az emelési kapacitást, erre mi is rájöttünk. Várunk 9 hónapot az alkatrészekre. Itt vagyok a 3-as pólóról. Valami gond van a hidraulikával. Indulok. Bocs, hív a kötelesség. Menj csak. Újságot vegyenek! Újságot! Parancsoljon, kedvesem, köszönöm szépen! Vihar szedi az áldozatait! Vihar szedi az áldozatait! Bizonyosságot akarok, hogy ma már nem lesz több áldozat. Adataink szerint a vihar kelet felé tart, az északi tengerhez Hollandia irányába. Tehát reggel is ezt mondták. Na és Arbrosz? Uram, kérem, ne vegye zokon, de a vihar teljesen kiszámíthatatlanul mozog. Istenem, elmúlt a veszély, igen vagy nem? Ezt nehéz megmondani. Amennyiben az uralkodó szélirány dél felé sodorja a vihart, a hullám beszorul a brit partvonal és az európai kontinens közé. Ez csatornahatást vált ki, ami megemeli a vízszintet. De ez a legpesszimistább forgatókönyv, a legtöbb hullám előbb elveszti a lendületét és kifullad. De nem mindig. Nem mindig. Délután 2 óra 49 perc.
Na, mi a véleményed? Ó, nem közvetlen a veszély. Van benne spiritus. Mennyi idő kell még? Mennyi időnk van az árásig? Hát 2,5 órán belül kell elmenned. Jól van. Ha így állunk, akkor amint lehet félreállok az útból. Tudod, hogy nem így értettem. Igen, tudom. Jól van. Elboldogulsz, míg visszaér, Frank? Persze, ne is törődj velem. Duncannek hívják. Randiztunk párszor, nem tartozom neked magyarázattal. De akkor miért magyarázkodsz? Mert kérdeztem. Nem én? De tudni akartad. Építész. Ó, tényleg? Anglia 2-0-ra vezet. Te nem is örülsz? Ja, te kanadai vagy, miért is érdekel? Elképzelhető, hogy a vihar irányt változtat? Amennyiben a vihar valóban irányt vált és számottevően megemelkedik a tengerszint, jelentős árvíz alakulhat ki Anglia keleti partjainál. A becsült kár? Nos, a legutóbbi hasonló alkalom 1953-ban volt. A vihar Canvey Islandnél sújtott le Kelet-Angliára, 300 ember életet követelve a szárazföldön és további 200-at a tengeren. Az áradáskor a víztömeg 4 méter magas volt, és akkora, mint Írország. A vihar pillanatnyilag a tenger irányába tart. Tapasztalataink alapján egyelőre még fölösleges volna indokolatlan riadót fújni. Igen? És mondják, hogyan fogom megnyugtatni a lakosságot? Stephen? Köszönöm, uram. A miniszterelnök megszakítja a nemzetközösségi körútját és hazatér a krízis megoldására? Nos, persze urai vagyunk a körülményeknek, de igen. A miniszterelnök hazarepül Sydneyből, természetesen alig várja, hogy itt legyen a brit lakossággal és a brit lakosságért. Miniszterelnök helyettes úr! Igen? Miért nem figyelmeztettek? Nos, mint azt tudják, jelenleg a helyzet megoldásán fáradozunk. A meteorológiai szolgálat legfrissebb előrejelzései szerint a vihar kelet felé tart, az északi tenger irányába. Miniszterelnök helyettes úr, ezek szerint elmúlt a veszély? Nos, igen. Örömmel jelenthetem be, hogy a jelenleg mért adatok alapján a tengerpart már nem forog veszélyben. Nincs több kérdés, köszönöm. Egy férfi vár a recepción. Mondtam neki, hogy nem érsz rá, de nem tágít. Beszélni akar veled. Ki az? Azt mondta, Leonard Morrison a neve. Sam. Ismerem, Elnézést a zavarásért. Semmi gond, gyere az irodámba. Rövid leszek. A vihar önmagában is elég veszélyes, de idén ma este tetőzik a dagály. Pontosan emiatt zárjuk le a gátat. A számítógépes modellem azt jelzi, hogy a vihar és az árhullám, mire eléri a temzetorkolat száját, addigra dagály lesz. Ez annyit jelent, hogy a folyón feláramló víztömeg nagy mértékben felduzzad az átlagoshoz képest. Ne becsüld alá a gátat, pontosan ilyen jellegű helyzetekre tervezték. De nem ennyi vízre. Sam, tudod, hogy nem jöttem volna Elmondtad ide. ezt a régi kollégáidnak a környezeti ügynökségnél? Nem válaszoltak a hívásomra. Hadd nézzem a modellt. Azt állítod, hogy a vihar, az árhullám és a dagály összhatása. Katasztrofális lehet. Erről nem volt szó. Ez egyenesen felénk tart. Nash felügyelő. Sam Morrison. Szervusz, Sam. Mit tehetek érted? Akadt egy kis gond. Itt van velem Leonard Morrison, a terület egyik szakértője. Morrison professzor aggasztó adatokra bukkant, melyek szerint nagyon úgy fest, hogy a vihar és a tavaszi dagály összhatása olyan hatalmas víztömeget eredményezhet, ami áthatolhat a gáton.
Hívd Fullert. Visszahívhatnálak később? Persze. Elnézést, Leonard. Leonard Morrison környezeti szakértő. Ő volt a Dagálykutató Intézet vezető elemzője. Majd kinevezték egy parlamenti tanácsadó testületbe, amely a gát elhelyezésére tett javaslatot. Egy kulcsfontosságú tévedésre hívta fel a figyelmet. Meggyőződése szerint a gát rossz helyen van, és azt javasolta, hogy építsék közelebb a Temze torkolatához és a tengerhez. Amiatt fejezte ki az aggályait, hogy bizonyos esetekben dagály idején a gát víz alá kerülhet. Hívd vissza Sam Morrisont. Egyszer csak betoppant. Tudod, a gát miatt jött. Persze, mi másért? Nézd, tudom, hogy ez a lehető legrosszabbkor jött, de szerintem ezúttal hallgatnunk kéne édesapádra. Nem érdekel, mit mond. Ha a vihar irányt változtat. Hát erről van szó. Tudom én, nem mondd el. Az árhullám egybeesik a tavaszi dagállyal, és átszakad a gát. Így van? Igen. Láttam a modell előrejelzéseit, nagyon nagy a valószínűség. Én nem hinném, még mindig nem érted. Ez egy rögeszme. Ez tette tönkre a családunkat. Tévedett, de nem hajlandó beismerni. Még a családja elvesztése árán sem. Édesanyámnak a szíve szakadt meg emiatt. Miért kéne most hallgatnom rá? Legalább hallgassd végig. Hallgatom, Hopkins, mi a legutóbbi állapot? Nos, a vihar radikálisan irányt változtatott az elmúlt órában. Nagy valószínűséggel eléri Anglia délkeleti partjait a délután folyamán. Konkrétabban? Nos, 120 kilométeres széllökésekre számíthatunk, úgyhogy jelentős károkra kell felkészülni. Mindannyian tévednek. Ne vegyez okon, Morrison professzor, de ez nem alkalmas fórum az elméleteihez. A számítógépes modelleim alapján. Kérem, A muszáj meteorológia és a környezeti ügynökség előrejelzései nem voltak valami pontosak, igaz? Elnézést, professzor úr, kérem, folytassa. Feltéve, hogy nem változik a szélirány. Az adataim szerint a vihar és az azzal járó árhullám, mire eléri Délkelet-Angliát és a Temze torkolatot, addigra dagály lesz. Ez mit jelent? Az együttes vízmennyiség át fogja szakítani a Temze-gátot. Szóval azt akarja mondani, hogy London belvárosa került veszélybe? Attól tartok, igen. És nem csupán egyetlen hullámról van szó. Ez az esemény akár órákig is eltarthat. És melyik terület a legveszélyeztetettebb? A veszélyzónába tartozik a Docklandi magasvasút, 68 metróállomás, 3 világörökségi helyszín forog veszélyben, 8 erőmű, tucatnyi múzeum és művészeti galéria, valamint az önök tartózkodási helye, a Whitehallban. És mit jelent ez a lakosság tekintetében? Közel 1,5 millió ember él, illetve dolgozik a veszélyeztetett zónában. Mennyi időnk maradt? A meteorológusoktól kapott adatok azt mutatják, hogy a vihar eléri a Temze torkolatát 3 órán belül. Atya Isten, tehát ma este 7-kor. Miért nem látsz ezt előre senki? Egy valaki látta. Haladéktalanul kezdeményezni kell a lakosság evakuálását. Minél tovább halogatjuk a döntéshozatalt, annál több ember életét veszélyeztetjük. Uram! Tegyék. Rob! Kösz, hogy mellém álltál. Hát, úgy látszik, igazad volt. Sajnálom, hogy kételkedtem. És sok más dolgot is sajnálok.
visszajövök, és minden penit visszanyerek. Igen, Bill. Hello. Megkérjük kedves utasainkat, hogy tartsák magunknál csapataikat. Az őrizetlenül hagyott folytján szabad Bill, ezt nagyon ügyesen csináltad. Persze, évekig kell gyakorolni. Szerintem szerepelned kéne a tévében, de frankon. Azt mondod? Aha. Szia, Kate! Figyelj rám, és tedd, amit mondok. Ne kérdezz semmit, csak figyelj. Szállj be az autóba, vidd a családot, és menj olyan messze Londontól, amennyire csak lehet, és siess, ahogy csak bírsz. Ne, figyelj, apa itt van velem, a gátnál. Ne kérdezz semmit, csak tedd, amit mondtam. Kate, figyelj! Apának végig igaza volt. Igen. Szia. Keresd meg a lányokat, kérlek. Körülbelül most jönnek ki a moziból. Penny, igen? Te is telefonálj haza. Asszonyom. Megállapodtunk, hogy a mentőszolgálat legalább 12 órával az árvízveszély előtt riasztást kap. Alig maradt 3. Mi a francot csináltak eddig? Amint nyilvánosságra kerül mindez, példátlan méretű pánik fog kitörni. Az árhullám kevesebb, mint 3 óra múlva éri el a gátat. Meddig tartható fenn a metróforgalom? 1 órával az áradás előtt le kell zárni. Alig 2 óránk maradt. Annyi sem. Ahhoz, hogy 6:20-ra kiürítsük az alagutakat, 5 körül el kell kezdeni visszarendelni a szerelvényeket. Lehetetlen, akkor csak 1 óránk marad. Addigra csúcsforgalom lesz. Nézze, a szerelvényeket el kell indítani a kocsiszínbe, és ki kell üríteni az állomásokat. Kevesebb vonattal kevesebb utast tudunk elszállítani. Amint kitudódik a hír, az állomások megtelnek menekülő emberekkel. És a szerelvények már azelőtt megtelnek, mire elérik a következő állomást. Rendben. Kihirdetem a szükségállapotot. Délután 4 óra 57 perc. Legfrissebb híreink következnek. A Cobra Vészhelyzet Menedzsment Bizottsága Az evakuálást megkezdték, de kevés idő maradt. London belvárosában. A kormány azt tanácsolja, hogy mindenki meneküljön. Mindenki meneküljön magasabban fekvő területekre. Szóval hová megyünk? Le az alsó szivattyúházba. Ki kell cserélni egy biztosítéktáblát. Azonnal le kell zárni a gátat. Már is szem. Szólj Franknek, hogy elindultam a gépházba. Rendben. Hé, Bill, hol vagy már? Tájékoztatnom kell a miniszterelnököt, felvilágosítást kérek. A gátat elkezdték lezárni, és megkezdődött az evakuálási eljárás is. De uram, ekkora embertömeget ennyi idő alatt még sosem kíséreltek meg kitelepíteni. Több millió emberről van szó. Hagyják el a területet! Menjenek innen! Utat! A rés a kapu és a fal között 75 mm-re csökkent. Célegyenesben vagyunk. Nem tudom elérni képet. Már beszéltem vele. Sam. Igen? Ki kell menekíteni az embereket. Fogy az idő. Frank és a fiúk nem hajlandók elmenni. Nélkülük én sem megyek. Kérjük, hagyják el az épületet a legközelebbi kijáraton keresztül. Kérem, hagyják el az épületet a legközelebbi kijáraton keresztül.
15 percig fog tartani, mire kiürítjük az összes iskolát a veszélyzónában. Lehet, hogy nem érünk oda időben az Erzsébet királynő kórházba. Megközelítőleg 2000 beteg tartózkodik ott. Ez néhány perce érkezett. A Safexport fél órával ezelőtt. Előbb az iskolákat. Á, francba. Szép kis feladat letúrázni ide. Ja, mindjárt ott vagyunk. Na jó. Te mégy fel. De miért pont én? Mert én túl súlyos vagyok. Hát ez remek. Remek, Bill. Te is itt melózol, nem de? Itt minden tiszta gány, Bill. Vágom. Főnök! Nézd a mérőállomás adatait. Elnézést. Kapcsolt Nash felügyelőt a Kobránál. Szervusz, Sam. Asszonyom, az imént új információkat kaptunk. Az árhullám egyre növekszik, és 4-6 méteres magassággal tart a torkolat felé. Mennyi időnk maradt? Perceken belül ide ér. Sam, azonnal küld át valamennyi videófelvételt a gátról. Uram! Az alkalmazott... Majd én oda megyek. Sam, te maradj itt, majd én elkísérem Franket. Nem. Nincs idő vitatkozni. Menjünk. Azonnal át kell költöznünk. Uram? Ez meg mi? Tűnjünk innen! Frank! Ó, Istenem! Sietnünk kell. És mi lesz a többiekkel? Az alkalmazottakkal? Leonarddal? Azonnal fel kell mennünk. Nem. Gyorsan, Nem. el kell mennünk. Rendben, a Cobra 2-n vagyunk. Elérted a lányokat? Meghagytam a mobiljukon az összes itteni számot. Nyugodjon meg, azonnal átirányítják a hívásukat, amint telefonálnak. Tájékoztatást kérek az iskolákról és a kórházakról, amint csak lehet. Asszonyom? Hé, hallottad ezt? Nem hallok semmit. Hát ez az. Vezérlő. Jelentkezz. Keressünk egy telefont. Nem tudom, mi a frász van.
Látni akarom, mi történik odakint. Gyerünk! Képeket akarok! Gyere! Erre kell kimenni! Azonnali kapcsolást és lejátszást kértem. Majdnem kész vagyunk. Megvan. Uram? Jézus. Tudnak közelebbi képet adni? Szentség, az meg ki? Válts éjszakai nézetre. Ez Morrison professzor. Hozzák ide! Azonnal! Hozzák ide. Az összes katonai helikopter foglalt. Akkor vegyenek igénybe egy polgári helikoptert, ez parancs! Igen, asszonyom. Ne. Morrison. Mi történt? Francba! Hozzák vissza a képet! Látni akarom, mi történik ott! Este 7 óra 21 perc. Megvan, uram. Végre. Asszonyom! Asszonyom! Ezt látnia kell. Cobra 2, itt a 4-es mentőhelikopter. Megtaláltuk a személyt. Óvatosan, ez az! Cobra 2, itt a 4-es mentőhelikopter. Indulunk? Kérem, várjanak! Várjanak! Még ketten vannak odalent! Kérem, ott maradt a fiam, leugrott! Próbálják meg megkeresni! Kizárt, hogy túlélték. Sajnálom. Hát, könyörgök! Szerintem el tudom nyomni a Bobit. Nem bírom. Tudod mit? A sodrás oda-visz! Menj! Mögötted leszek! Nem engedlek el! Rendben? Indulj! Kérem az evakuálás adatait Tilbury-től a London Bridge-ig. Felügyelő, mi a pillanatnyi helyzet? Uram, mi igyekszünk, de emellett még New Orleans is eltörpül. Uram, ezt meg kell beszélni önnel. Nyugtalanít a biztonsági helyzet. Ha ezt aláírja, hatáskört ruház a honvédelemre. Korlátozott hatáskört, melyen átmenetileg felfüggeszti a polgári hatóságok működését. Tessék?
Ragaszkodom hozzá, hogy mi irányítsuk a légimentést. Polgárok ezreit kell óvóhelyekre juttatni, ami megoldhatatlan a katonaság nélkül. Minden eszköznek, minden járműnek a Kobra irányítása alatt kell maradnia. Készséggel együttműködünk a Kobrával, de kötelességem szavatolni a mentőcsapatok, az épületek és a kormány biztonságát. Hogyne? Bocsásson meg, de minden, még a biztonság kérdése is a Kobra irányítása alatt marad. És NES felügyelő számíthat a katonaság együttműködésére a megállapított szabályok szerint. Nem kívánom módosítani az eljárást, de ha a lakosság fegyelmezetlenné válik, meg kell tennem a szükséges lépéseket. Jó, de együttműködés nélkül nem tudunk életeket menteni. Az evakuálandó területeken a Kobrának és NES felügyelőnek van alárendelve. Megértette, vezérőrnagy? Igen, uram. Hol az összekötő tisztem? A háta mögött. Északi vonal régi trafója. Ez nem jött be. Mász fel a tetejére, hát ha arra kijutunk. Állj létre! Pont neked való, Bill. Tudod, hogy mi vagy te? Egy zsarnok! Nem most, pajtás. Nem ártana szakemberhez fordulnod. Bill lesz zárva? Áj, na jó. Nekem kezd ez gyanús lenni, hogy egy ilyen fiatal srác, mint én, a föld alatt reked. Egy olyan hapsival, mint te. Asszonyom? Igen? A lányok már hagytak üzenetet, csak a nagy kavarodásban nem kaptuk meg. A film után a barátaikkal találkoznak a városban. A városban? De akkor bárhol lehetnek. Még próbálok kapcsolatba lépni velük. Claire, én vagyok. Szó szerint 100-szorra hívlak. Hívj fel, kicsim, amint csak tudsz. Este 8 óra 9 perc. Azonnal nyissa ki! Kapd le! Kapj le! Nyissa már ki! Kutya, jöjjön, uram! Rendben! Menjen már! Induljon!
Felügyelő? Le kell zárni a gáz és elektromos főelosztókat Deptfordban, Canningtonban, Camberwellben és Bermondseyban. A kórházak nem bírják sokáig tartalékgenerátorral, és még messze vagyunk a teljes evakuálástól. Vagy megtesszük, vagy nyakunkon egy újabb londoni tűzvész. Este 8 óra 45 perc. Az evakuálási adatok. Jelentést kérek a királyi családról. Már biztonságban vannak Balmoralban. Rendben, kérem az ábrákat. Lássuk, mennyi időnk maradt. Asszonyom, enyhülésnek semmi jele. Az árhullám is elég, hogy betörjön a víz, de a szél és az eső sem mérséklődik, ami csak tetézi a bajt. A meteorológiai előrejelzés már csődöt mondott. Megbízható ez az adat? De ez egy gyakorlatilag soha nem látott méretű esemény, az évezred vihara. De a legutóbbi adatok a lehető legpontosabbak. Jó, de szeretném tudni, milyen járulékos káresemények várhatók. Amennyiben az árhullám nem veszít a lendületéből, legfeljebb 1 óránk marad, mielőtt London belvárosa víz alá kerül. Maximum 2. Mit tehetünk 2 óra alatt? Akárhogy igyekszünk, mindenkit nem tudunk kimenekíteni. Úgyhogy összpontosítsuk erőinket a fő evakuálási területre délnyugaton. Valamennyi csapatot és mentő alakulatot ezen a területen kell felvonultatni. Egyet értenek? De akkor délkeleten egész lakónegyedek maradnak magukra. Bermondsey, Lewisham. A vihar sebességét elnézve nincs más választásunk. Fontossági sorrendet kell felállítanunk. Összpontosítsanak délnyugatra, Mr. Pullman. Jó. A következő megbeszélés 15 perc múlva lesz. A sajtótájékoztató... Halassza későbbre. Várj csak! Újraindult a metró. Ez nem annak a hangja. A francba. Bill, mi van? Ez a Temzéből jön? Mi az? Nem tudom. Lépjünk be innen. Siess! Siess! Bill, nyugi már, tisztára bevaráztatsz! Gyerünk már, Bill! Futás! Futok, ahogy csak bírok! Bill, gyere! Úristen! Ez bizonyult minden idők legsúlyosabb természeti csapásának. Még mindig több mint 200 000 embernek vezet nyomot. Professzor úr! Igen, uram, feltétlenül. Patricia Nash. Miért hozattak ide? Szükségünk van a segítségére. Az enyémre? A fiamat kell megkeresnem. Sajnos nem sokra menne odakint. A legtöbb, amit tehet, ha nekünk segít. Szeretnénk hozzáférni az ön gátszakadás modelljéhez. Az áradás járulékos kárainak becsléséhez. Könnyen lehet, hogy már nincs jelentőség. Már hogy ne lenne?
Még milliók élete forog veszélyben. Szeretnék hozzáférni az adatbázisomhoz az egyetem szerverén, ha egyáltalán még működik. Tehetünk önért még valamit, professzor úr? Igen, a fiam, Rob. Ő a legjobb tengerészmérnök az országban. A cége végzi a gát karbantartását. Samantha Morrison... A gát üzemeltetési igazgatója, ismerem. Szerintem a Defianthez ment. Defiant? Defiant mérnökiroda, Rob cége. Nincs messze a gáttól, de magasabban fekszik. Megvan rá az esély, hogy... Ha van esély, megtaláljuk őket. Felügyelő? Lehet, hogy már elkéstünk. De meg kell próbálni. Nem maradhatnak itt! Csak ott fent tudunk kijutni! Én itt maradok! Ha nem jön, meghal! Jöjjenek erre! Gyorsan! Itt senki nem menti magukat! Jöjjenek! Kérem! Sam! Sam! Igyekezz! Gyorsabban! Emelkedik a víz! Mennyi időnk van még? 20 másodperc! Már csak 10! Siess! Nyisd ki az ajtót! Gyerünk már! Bill! Bill! Jack! Bill! Erre! Óvatosan, óvatosan! Arra! Jó vagytok? Nem esett bajod? Maguk meg hogy kerülnek ide? Hosszú történet, mintha egy árhullám jött volna be a tetőn. Szerintem beszakadt az alagút. Annál is rosszabb a helyzet. Gyertek már, meneküljünk! Menjünk innen, gyertek! Gyorsan! Bírják még? Mindjárt ott vagyunk. Hé, nézd, jön valaki. Itt megpihenünk. 2 munkás. Hátra tudnak segíteni. Jól vannak? Igen. Ki tudunk jutni? Nem tudom. Megnézem hát, ha... Kell még valami? Elnézek arra felé. Rendben. Maradjanak itt. Már segítek. Vigyázz alá. Szebb rá. Szép kis árva. Ilyet még nem kapált. Fogalmunk sem volt, itt lent voltunk az alagútban, és senki sem szólt. Az utolsó pillanatban menekültünk ide. Az ügyeletes fiúk szokás szerint felfalták a kekszet, úgyhogy ezeket hoztam. Tea, kávé. Talpra esett lányok, asszonyom. Egyetlen változó elszúrhat egy egész előrejelzést. Kész. A történelem legnagyobb vihara, és tévedtem. Kész, ne gyötört magad. Mind tévedtünk. Tévedni ugyan emberi dolog, de az én tévedésemnek áldozatai lesznek.
talán több ezer is. Ezt sürgősen fejezd be. Senki sem tudta volna megjósolni. Szedd össze magad, és kezdjünk el dolgozni. Nem sikerült? De kieszeltem egy tervet. Ha nem csal az emlékezetem, úgy 150 méterrel lejjebb a másik oldalon van egy szellőző. Ha nem árasztotta el a víz, azon talán ki tudunk mászni a felszínre. A háború idején emberek százai találtak óvóhelyet az alagutakban, igaz? A kormány bazi nagy acélajtókat szereltetett fel, és lezáratta őket, hogy védjenek a bombatámadástól. Ezen az állomáson is kell, hogy legyen egy. A folyosón van egy térképszerűség, az alatt kell, hogy legyen. Ha megtaláljuk, időt nyerünk, hogy kijuthassunk innen. Jó. Jó van. Jó van. Semmi, minden rendben. Futás! Ti menjetek tovább! Gyerünk! Itt! Kell lennie valahol egy kilincsnek! Hé, jól vagy? Aha. Megtaláltam a kijáratot. Jó van. Szerintem Bill erről beszélt. Hol van Bill? Nes felügyelő, az előrejelzés szerint a vihar elfordult. Délfelé távolodik. Nem ez a fontos. A lényeges kérdés az, hogy a hullám mikor veszít a lendületéből. Épp ezt mondom, ha nincs vihar, nincs hullám. Egy ilyen hatalmas hullám megtartja a saját lendületét elég sokáig. Az mit jelent? Az egész város víz alá kerülhet. Tehát a java még hátra van? Az emberek az óvóhelyeken, valamint az ön mentő alakulatai veszélyben vannak.
Látja ezt, Mr. Hopkins? Ez csak 2 ember. De még rengetegen vannak, akiknek az élete múlik az ön előrejelzéseinek pontosságán, magunkat is beleértve. Kész. Ez túl magas. Fel kell másznunk. Itt legfeljebb 5 percig vagyunk biztonságban. Nekem ez nem fog menni. Dehogy nem. Menni fog. Igen, Menni fog. nem lesz baj. Jöjjön utánam, és nem lesz semmi baj. Indulj. Rendben. Ez őrültség, ha valaki megcsúszik. Számításaim szerint a víz 2-3 méter mély itt és itt. De csupán 1-2 méter mély itt és itt. Úgyhogy ezeket az utakat javaslom használni a túlélők Greenwichbe és más óvóhelyekre menekítéséhez. Akkor megvannak a főmentési folyosók. De hát, ha csak ezek az elérési utak, a szárazföldi mentés ezeken a területeken lehetetlenné válik. Több légijárművet kérek. Minden légijárművet bevetettünk. A pilótáink túlterheltek. Már így is többet repültek a megengedetnél. Az én srácaim nincsenek túlterhelve. Nem várhatunk csodát, hogyha ez minden, amivel rendelkezünk. Bocsássanak meg, kérem. Johnson, vegye át. Hé! Nézzen rám! Nézzen felfelé! Sikerülni fog! Nagyon jól csinálja. Már látszik a vége. Akkor jó. Zek! Zek! Add a kezed! Fogd a kezem! Kapaszkodj! Egy telefon. Már próbáltam, egyik sem működik. Van vonal. A francba. Ezt senki nem élhette túl. Halló? Halló? Kapcsolná a kobrát? Igen. Megismételné? Igen, azonnal kapcsolom, ha beszélni akar velük. Asszonyom! Igen? Önt keresik telefonon. Hallotta, hogy mi történt? Claire? Elnézést.
Igen, ez nagyon jó hír. Várjon egy kicsit, van itt valaki, akinek örülni fog. Már is adom. Meglepetés. Morrison beszél. Apa, te vagy az? Rob! Hála Istennek. Azt hittem, Nem, hogy... én itt vagyok. Hihetetlen, hogy te vagy az. Merre vagy? A belvárosban. Már ami megmaradt belőle. Sam veled van? Igen, igen. Ő is itt van. Rob, szükségem van a segítségedre. Maradjatok ott, le tudjuk nyomozni, hol a telefon. Elküldök valakit, értetek, amit csak lehet. Nem is tudod, mennyire megkönnyebbültem. Igen. Figyelj, Rob, beszélnem kell Sammel. Tudnád adni? Igen. Sam. Sam! Leonard! Jaj, de jó hallani a hangodat. Sam, a gátról van szó. Igen? Gondolod, hogy működőképes? Gondolom, nincs valami jó állapotban. Van rá mód, hogy kinyissuk a kapukat manuálisan? Igen, hatástalanítani lehet az automatikát, de a hozzáféréssel lehetnek gondok. Sam, szerintem a gát lehet a megoldás. Mit mond? Nem tudom. De előbb találkoznunk kell a Defiant-nél. A rendben. Akkor ott. Ha leeresztjük a gátat, akkor a folyó vize lefolyik a torkolatba. Ehhez szükségünk van egy lökésre, ami hatékonyan fokozza az apály tempójának ütemét. És ezt mi elő tudjuk idézni? Elképzelhető. Ahhoz, hogy az árhullám ne menjen feljebb a folyón, azt javaslom, hogy nyissuk meg ezeket a zsilipeket, és engedjük lefolyni a vizet a folyón. A meteorológusoktól pontos időzítést kérünk, hogy az egész művelet egybeessen az apállyal. De ha megnyitjuk a zsilipeket, azzal még több vizet eresztünk az elárasztott területekre. Persze, de ha jól időzítjük a gát megnyitását, a zsilipekből áramló víz ellensúlyozza az árhullámot, és az apály visszahúzza a torkolatba. Hopkins! Hova tűnt Hopkins? Nem tudom. Jöjjön ide. Igen. A zsiliprendszer vezetőjét. Nash felügyelő. Zack. Igen. El kell mennünk. Te maradj itt. És vigyázz a többiekre. Jó? Itt biztonságos. Eljönnek, értetek? Rendben? Rendben. Köszönöm. Én köszönöm. Sam, induljunk. Köszönjük. Viszlát. Viszlát. Vigyázzanak magukra. Maguk is vigyázzanak. Viszlát! Uram, megteltek az óvóhelyek. Kezd elfogyni a friss ivóvíz, és még több közlekedési eszközt kell bevetni. Rendben, de konzultáljon Ashcrofttal. És mindjárt beszélek a miniszterelnökkel. Tudjuk, hányan nem menekültek ki? A legutóbbi becslés szerint 200 000-en. Hopkinsról van szó. Mi van vele? Megtalálták a holttestét. Mi? De hát... Tudhattam volna. Jaj, Sajnálom.
Együtt érzünk velük, és imádkozunk azokért, akik a szörnyűséges körülmények dacára bátorságról tettek tanúbizonyságot. Ez még csak a kezdete London ítéletnapjának. A mentő alakulatok erejükön felül teljesítenek, de számolnunk kell a következményekkel. És felkészülni a legrosszabbra. Ekkora emberveszteséget még sosem szenvedett el a város. De hiszem, hogy London túléli, és talpra áll. Köszönöm. Istenem, ezt hiszik, senki sem élte túl. Nem is fog megkeresni minket. De mit hiszem, nem hiszem. Zavarható? Azért vagyunk itt, hogy életeket mentsünk. Isten tudja, hányan haltak meg. Csődöt mondtunk. Vagyis én. Mindent megtett, amit csak lehetett. Számtalan ember köszönheti önnek az életét, köztük én is. Látta a képeket, ezt nem élhette túl senki. A lányaim is ott voltak. És azt se tudom, mi van velük. Ez mind szépen hangzik, de a valóságban megjósolhatatlan a kimenete. Nem érdekel a modellje. Nem lehet kiszámítani vagy megjósolni, mi fog történni, ha két víztömeg találkozik. Óriási a kockázat. És annak esélye, hogy úgy lesz, ahogy a professzor úr gondolja, körülbelül 1/millióhoz. Leonard? Számba vettem valamennyi ismert változót, az időzítés kérdését is beleértve. Szerintem működni fog a terv. Az vezetett ide, hogy vakon bíztunk a számítógépes modellek. Mellőzték a modelleket. Kérem, hogyan kell ütemeznünk? A gátnál apály délelőtt 10 óra 45-kor lesz. Akkor pontosan 10 óra 15 perckor kell kinyitnunk a zsilipeket. A gátat még azelőtt le kell engedni, mielőtt a zsilip mögötti víz odaér. De a gát pillanatnyilag nem működik, professzor úr. Valóban így van, de beszéltem Samantha Morrisonnal. Megvan a módja, hogy leeresszük a gátat, de nem marad sok időnk. Hogyha a gátat nem tudjuk leereszteni, akkor az egész terv csődöt mond. Milliók életével játszik. Azt kéri tőlem, hogy nyissam meg a zsilipeket, és zúdítsunk le több millió liter vizet, mielőtt tudnánk, hogy le tudjuk-e ereszteni a gátat. Mennyire biztos benne? A fiamat és a menyemet küldöm a gáthoz. Ezzel válaszoltam a kérdésére? Tájékoztatnom kell a miniszterelnök helyettest. Richardson. Asszonyom? Hogy állsz? Kész. Egyébként én soha többé nem szeretnék elválni tőled. Menjünk. Megtaláltak! Segítség! Itt vagyunk!
rögtönzött üzenetek bukkannak fel a háztetőkön, mint ez itt a Canary Wharf. Asszonyom, itt vannak a zsilipekre vonatkozó 200 000 ember munkaerőbecslések. rekedt az áradással sújtotta területeken, amikor kiöntött a Temze. Mikor már mindenki azt gondolta, hogy közülük senki sem maradt életben, egyszer csak több ezer ember kezdett életjelet adni magáról. Bár ezrek, sőt, 10 000-ek még mindig nem tudják, hol fognak aludni ma este. Mégis óriási megkönnyebbülés érződik London szerte. Mert ez a szörnyűséges árhullám kezd lassan visszavonulni. Uram, kezdeni kell, kifutunk az időből. Én beszéltem erről a miniszterelnökkel, de biztos, hogy ez az egyetlen megoldás? Attól tartok, vagy itt ülünk ölbetett kézzel, az viszont nem megoldás. Nincs garancia, hogy működni fog, miniszter úr, de ez az egyetlen reményünk. A fő gond az, Uram, hogy... döntenünk kell. Túl nagy a kockázat, uram. Nem javaslom. Uram, nincs más lehetőség. Meg kell tennünk. Miniszter úr, oda megyek a gáthoz. Rendben van. Asszonyom! Mi a baj? A lányokat megtalálta egy mentőcsapat. Biztonságban vannak. Köszönöm. Megvannak a gyermekeim. Csak az számít. Örülök, hogy látlak. Tekeréte tiszta erőből, gyerünk mozgás! Igyekezzetek már! Brian parancsnok, ha nem nyitjuk meg időben a gátat, képtelenek leszünk megakadályozni a katasztrófát. 2 órán belül megsemmisül az irányító központ. Így igaz. Adja Morrison professzort. Értettem, asszonyom. Professzor úr? Felügyelő? Morrison professzor, az árhullám egyre mélyebbre hatol. Ez egész biztos? Lassulásnak semmi jele. Fuller letöltötte a legutóbbi adatokat? Igen. Bízunk önben, Leonard. Értettem. Amit tenni készülünk, az nagyon veszélyes. Vállalom a rizikót. Nálam jobban senki sem ismeri a gátat. Ez a dolga. Senki nem veheti át a helyemet. Rob! Tudom, hogy nem voltam jó apa. Ne, apa, ne. És férjnek sem váltam be. Ne mondd ezt, ne. Most már világos, miért jelentett annyit a munkát. Büszke vagyok rád, apa.
Itt vagyunk most, a tartalékirányító teremben. Ebbe a helyiségbe kell eljutnunk. Itt található a manuális vezérlő, amivel vízteleníteni tudjuk ezt a helyiséget. A gond csak az, hogy ez a terem víz alatt van, és jó esély van rá, hogy az oda vezető folyosók is. Akkor mit javasol? A zsilipeket már megnyitották. Alig maradt időnk. Vízteleníteni kell a helyiséget, hogy a hidraulikát működtetni tudjuk. Csak hogy, még ha sikerülne is eljutnunk a vezérlőterembe, a gát antiterrorista motorjai aktiválódnak, és onnan nem lesz visszaút. A víztelenítő rendszer csak akkor működik, ha a terem belülről le van zárva. Annak, aki bemegy a terembe, elfogy a levegője, mielőtt az ajtót újra ki tudnánk nyitni. Ez egy halálos ítélet. Ez őrültség. Kell egy B-terv, ha nem sikerül nekik. Mit javasol? Egyetlen lehetőség maradt. Minél előbb fel kell robbantani a gátat. Nincs rá felhatalmazásunk. Megszerzem. Sam. Ezt nem engedhetem. Ami ezen a gáton történik, az az én felelősségem. Nekem kell megtenni. Sam, figyelj! Ez mostantól nem civil felelősség. Én vagyok a rangidős. Az én kötelességem. Itt kell maradniuk, hogy működtessék a gátat. Meghoztam a döntést. Parancsnok. Ön bátor ember, de mindketten tudjuk, hogy maga nem mehet. Nem ismeri eléggé a gátat. Értelmetlen lenne. Sam. Ne. Figyelj rá. Nem fogok. Miért? Tudod miért? Nem ismeri eléggé a gátat. Rob, kérlek szépen. Nem tehetünk mást. Miniszterelnök úr, a vadászgépeink fel vannak fegyverezve és tankolva. Még egyszer hangsúlyozom, fogytán az időnk. Nem kell emlékeztetnie rá, vezérőrnagy. Hogy állnak a mentési munkálatok a gáton? Ezt nehéz lenne megmondani, még mindig akadozik a kommunikációnk a csapattal. Már csak ez hiányzott. Nem szeretném, ha a válság kezelése további kérdéseket vetne fel. Percről percre követjük az eseményeket. Vezérőrnagy, a vadászgépek egyelőre maradjanak a támaszponton. Miniszterelnök helyettes úr, találjon indokot a halasztásra. Leonard! Jaj, ne! Apa! Apa! Nyisd ki az ajtót! Nyisd ki az ajtót! Apa!
Felügyelő, a miniszterelnök hívja. Miniszterelnök úr? Felügyelő, tájékoztatást kérek. Az árhullám továbbra is felfelé halad a folyón. A lendülete ugyan lassult, de további jelentős károkra és áldozatokra lehet számítani Chelsea-ben, Claphamben, Hammersmithben és Putneyban. A zsilipeket megnyitották az árhullám ellensúlyozására? Becsléseink szerint a zsilipek mögül kiáramló víz és az árhullám alig 30 perc múlva találkozik. Ennyi nem elég. Nem hagy nekem választási lehetőséget. Asszonyom, Brian parancsnok van a vonalban. Már is kapcsolják. Nash felügyelő, hall engem? Igen. Nyomás alatt állunk a miniszterelnök és a katonaság felől. Ha csak nem tud konkrétumokkal szolgálni, kevesebb, mint 10 perc múlva vadászgépek szállnak fel és lerombolják a gátat. Asszonyom, Morrison professzor éppen most állítja be a vezérlőrendszert. Ez tovább is tarthat 10 percnél. Pontos időt kérek. Pontosabbat nem tudok. Nem tudja, mikor ér vissza? Próbáljon időt nyerni, asszonyom. Morrison professzor nem fog visszajönni. Segítsen megemelni a kapukat! Elkezdtük beüzemelni a kapukat. Amint kész, le tudom ereszteni a gátat. Sam, hidd el! Csak 2 percet kérek. Várj egy pillanatot! Vonalban vagyok a gáttal, már csak be kell üzemelniük a kaput, hogy megnyithassák. Miniszterelnök úr, a vadászgépeknek fel kell szállniuk. Kifutunk az időből. Istenem! Miniszterelnök úr, döntenie kell. Vezérőrnagy, felhatalmazom, hogy rombolja le a gátat. Kezdhetjük. Felszállhatnak. Eltállodunk! Sam, ki kell jönnötök onnan. Azonnal. Késő, asszonyom. Ezt most már befejezzük. Gyerünk. Csak percek kérdése. Megvan! Kobra 2, pár percnyire vagyunk a gáttól. Nash felügyelő, azonnal jelentsen. Egy pillanatot kérek, miniszterelnök úr. Asszonyom! Sam, kinyílt a kapu, sikerült! Sikerült! Kinyílt a kapu! Állítsa le, Ashcroft. Leállni! Ismétlem leállni! Szétválni! Leállni! Azonnal leállni!
Ezt neked hagytam. Nagyon szeretett. Sajnálom, apa. Vigyék ki. Magyar hangok: Epres Attila, Nagyhálózi Eszter, Dunai Tamás, Bertalan Ágnes, Fodor Tamás, Fazekas István, Revicki Gábor, Szabó Máté, Simon Mari, Bács Ferenc, Fehér Anna, Faragó András, Kovács Patrícia. Magyar szöveg: Nádor Géza. Hangmérnök: Csomár Zoltán. Gyártásvezető: Újréti Zsuzsa. Szinkronrendező: Aprics László. A szinkront a Cinemax megbízásából az HBO készítette. Produkciós vezető: Végödön.